Ugye amikor bejön mondjuk egy olyan malac, akiről annyit mond a gazdi, hogy hát nem úgy szénázik, hogy korábban több széna fogyott, most úgy nem fogyogat a széna, akkor nyilván először ugye végigcsinálunk egy fizikális vizsgálatot. Ez nem önmagában csak a fogazatra korlátozódik, hát azt is kell tudni, hogyha bele akarunk vágni egy fogászati kivizsgálásba, akkor milyen a malac általános állapota, tehát van-e mondjuk szívzöreje, valamilyen légzési eltérése, esetleg mondjuk a krónikus fogászati betegeknél egy felgázosodás, nem olyan emésztőtraktus tapintat, milyen a kondíciója a malacnak, amiből arra következtetünk, hogy ez egy mennyire új keletű probléma, vagy már adott esetben hónapok óta zajlik. Elindulunk egy sima fizikális vizsgálattal, itt ugye áttapogatjuk az arckoponyát is, náluk az arckoponya deformitások, azok az esetek döntő többségében vele járó tünetei a fogászati betegségeknek. Hogyha már itt érződik, hogy nem olyan sima az állkapos csont tapintata, mint ugye mondjuk akár nálunk, hanem egy pici csipkevonalat érzünk ott, akkor már üzembiztosan sejthető, tehát nyilván nem tudható, de sejthető, hogy itt lesz fogászati eltérés is a szájüregbe. Ugye egy kielégítő általános állapot fizikális vizsgálattal az engedi a tovább lépést az altatásos szájüregi vizsgálat és a kiegészítő diagnosztikák fele. Nyilván a tengeri malacnál is van altatási kockázat, ez hál' Istennek 1% alatti, tehát hogy lényegesen alacsonyabb, mint mondjuk egy nyúlnál vagy egy ló esetében, de van kockázat. Viszont információt nem tudunk másképp nyerni, és egy fogászati problémát sem tudunk sajnos másképp megoldani, mint a altatásban. Ideális esetben, ha van egy kielégítő általános állapot tengeri malacunk, akkor jön a következő lépés, őt bealtatjuk, altatógép segítségével, kizárólag altatógázzal dolgozunk, tehát nem injektábilis formában. Erre most nem térnék ki, hogy miért, de hogy az altatógáznak a használata, az per pillanat a legbiztonságosabb altatás technikát rejti magában. Úgy olyankor annyi történik, hogy sokkal alaposabban tudjuk átnézni a szájüreget, hiszen ilyenkor a malacoknak a száját kinyitjuk egy szájterpesztő és egy pofaterpesztő segítségével. Ugye a kicsi húsos szájában icipici fogak, azok éber esetben azért nem olyan könnyen vizsgálhatóak. Ezek a segédeszközök meg ugye segítenek, hogy gyakorlatilag kinyissuk az egész szájüreget, ezáltal láthatóvá válik a 4 kvadráns, ugye az ott helyeződő 4-4 foggal, vagyis hát összesen ugye a 4x4 fogunkkal, és ott tudjuk igazából átnézni, minden egyes fogra kiterjedően, foganként haladva, pofa nyelv irányában, hogy vannak-e tövisek, csipkék, szárnyák, a hártyasérülés, nyelvsérülés, áthajlási redőknek, ugye a felső fogkvadránsok átfordulnak az alsóba, hogy ott esetleg van mondjuk szőrbeékelődés. Nagyon sok fogászati tengeri malac, fogászati beteg tengeri malac a stresszt, amit a szájüregi fájdalom okoz, azt úgy vezeti le, hogy elkezdi rágni a saját szőrét. Ez a szőr, ez beékelődve a fognyakakhoz, a szájnyálkahártyába egy piszok magas fájdalmassági szintet okoz. Tehát ha önmagában nincs is előre haladott fogászati betegség, de tele van ékelődve az összes fognyak szőrrel, már ez előidézhet egy olyan állapotot, hogy a tengeri malacunk nem fog szénázni. Ugye ez idáig a megtekintése a szájüregnek. Nyilván eltávolítjuk ugye ezeket a kis csipkéket, ezeket lecsiszoljuk, kihúzogatjuk ugye ezeket a szőröket, áttakarítjuk a szájüreget egy fertőtlenítő tartalmazó szájüregi folyadékkal, és akkor utána léphetünk ugye tovább, hogy akkor nézzünk egy koponyaröntgent. A koponyaröntgenre azért van szükség, itt a fogászati röntgenfelvételre, hogy a tengeri malacok fogának körülbelül az 1/5 látható, tehát az helyeződik a fogíny szintje fölött. A 4/5 az a fogíny szintje alatt van. Ezek ugye a mi foggyökereinknek megfelelő területek, ezt hívjuk rezervkoronának, még a fönti rész a klinikai korona. Ha simán csak szájüregi vizsgálatot csinálok és csiszolok, akkor ugye fogalmam nincs arról, hogy a rezervkorona területen mi zajlik. Ott lehet gyulladásos reakció, fogmeder feloldódás, rezervkorona deformitás, könnycsatorna érintettség, orrüregi érintettség, tehát szinte kimeríthetetlen tárháza van, amit egy túlnövő foggyökér ott el tud rontani a koponyában. Ezeket tesszük láthatóvá a röntgenfelvétel segítségével, illetve ami rettenetesen fontos, hogy a tengeri malacnak szimmetrikusan kell rágni. Tehát egyszerre gyakorlatilag egy ilyen bölcsőringató mozgással mind a két oldalon. A röntgenfelvételnek egy alaprésze, amikor láthatóvá tesszük a két állkapocs izületet.
ennek bármilyen asszimetriája már például teljesen más prognózissal helyezi ugye az esetünket. Ha aszimmetrikus a kétoldali állkapocsizület, akkor üzenbiztosan tudjuk, hogy ez a tengeri malac nem fog meggyógyulni. Tehát a tengeri malacoknak az állkapocsizület asszimetriája már a krónikus fogászati besorolási kategóriába helyezi át adott esetben a betegeket. Azért jó erről tudni, mert akkor mi sem várunk olyan megoldást, ami nem fog bekövetkezni, illetve a gazdit is jobban tudjuk tájékoztatni arra, hogy mire számíthat, milyen gyakoriságú fogcsiszolásokra. Ugye a fogcsiszolásokat mindig mi időzítjük, nem akkor jelenünk meg kontrollcsiszolásokra, ugye, amikor már újra nyázik, sovány, büdös a szája, stb., hanem mindig az alapján, ami a jelen állapoti kép, megpróbálunk gyakorlatilag következtetni, hogy mi az a legkorábbi időpont, amikor már hozzá kell nyúlnunk, de még az állat nem diszkomfortos. Fogászati problémáknak a gazdik számára legegyszerűbben észrevehető jele az, hogy a malac nem szénázik, vagy nem eszik friss füvet. Nagyon sokszor a gazdik úgy jönnek be hozzánk vizsgálatra, hogy fogy a malac, és úgy ők adnak neki szénát. És a legtöbb fogászati beteg malac az nem azt csinálja, hogy nagy ívben elkerüli a szénakupacot, hanem ő próbálkozik, tehát oda megy, megfogja, hogyha a gazdi nem elég rutinos, vagy nem elég szemfüles, akkor nem fog neki feltűnni az, hogy ő valójában csak próbálkozik, és kiesik a szájából a széna. Ezt ugye úgy tudjuk megítélni, hogy hát beteszünk egy szénakupacot, és ez maximum ellapul, de nem fogy érdemi mértékben. A színezás abbahagyásán kívül én alapvetően még azt szoktam felhívni a gazdik figyelmét, hogy a heti méréssel ugye kiderülő testtömegcsökkenés, akkor is, hogyha ez kismértékű, de lefele ívelő testtömeget mutat, akkor ott rögtön a fogászati probléma az, amit elkezdünk először keresni, lévén, hogy ez egy nagyon gyakori tartástechnológiai hiba. Nyilván, ha azt kizártok, akkor lehet még millió egy kis másik baja, de hogy testtömegcsökkenés, színázási szokások megváltozása, én erre a két dologra élezném ki leginkább a dolgot. Ha egy komolyabb fogászati probléma van, akkor látni fogunk például nyázást. A nyázás az körülbelül úgy néz ki, mintha itt a partekli lészen, tehát az áll alatti területen vizes lenne a malac szőre. Ugye a gazdi ezt úgy tudja eldönteni, hogy bénán ivott-e a malacom, vagy valóban nyázik, hogy oda nyúl az állához, végig simítja, hogyha ennek a tapintata sima vízre emlékeztető, akkor utána csak annyit csinál, hogy figyeli a malacot, hogy ez ismétlődik-e, nyilván megnézi az önitatót, hogy mi a hibája, hogyha viszont tapintatra ez egy ilyen sikamlós, nyárra emlékeztető tapintatú, és ami még informatív, hogyha ez kellemetlen szagú, akkor ez szinte biztos, hogy nyázás, és problémát jelent. Hogy a kellemetlen szag ilyenkor abból szokott adódni, hogy a szájsebeknél, a fogászati problémáknál mindig van bakteriális túlszaporodás a szájüregbe, ez ott generál egy gyulladást, illetve egy ehhez járó kellemetlen szagot is okoz. Ugye ezt lehet ilyenkor érzékelni a gazdik részéről. Rettenetesen sok függ attól, hogy egy fogászati beteg milyen fogászati státuszban van. Tehát egy enyhe fogászati beteg, ahol mondjuk egy-két fogat érintő enyhe fogászati anomália van, ott szinte biztos, hogy minden gyógyszeres rásegítés, vagy kényszeretetés nélkül is a malac azzal a lendülettel gyakorlatilag, hogy megszüntettük mondjuk a nyelvet nyomó, de még nem fölsértő fogászati problémát, ő el fog kezdeni szépen önállóan enni, hiszen ott lesz a lába alatt a széna, taktilis inger, rögtön elkezdi fölvenni. Tehát nyilván ebben az esetben jó eséllyel nem kell aggódnunk, ezt nyilván mindig le is kommunikáljuk ugye fogászatok után, hogy ő egy enyhe fogászati beteg, vélhetően nem lesz szükség kényszeretetésre. Ugye, hogyha átugrunk rögtön a másik végletre, hogy van egy előre haladott, komoly fogászati betegünk, fogtengelytorzulásokkal, szájüregi nyálkahártya sérülésekkel, esetleg idült fekélyekkel, akkor itt már egy teljesen más szituációról van szó. Tehát itt már fel kell arra készülni, ezt nyilván mindig elmondjuk a gazdiknak, hogy fájdalomcsillapítás nagyon fontos, hiszen egy szájüregi sérülés az piszkosul tud fájni, tehát hogyha ráharapunk a saját szárnyálkahártyánkra, az rém kellemetlen egy-két napig. Hogyha egy fog fúródik bele a szárnyálkahártyába, akkor az nyilván ennél szignifikánsan kellemetlenebb. Ilyen esetben ugye a fájdalomcsillapítás az rettenetesen fontos. Fájdalommal a 21. századi állatorvoslás
tudományos alátámasztott tényei szerint soha semmilyen állapotban nem hagyunk állatot. A fájdalom az egy stresszor a szervezetnek. A stressz az immunszupresszív. Az immunszupresszió pedig lassítja a mindenféle gyógyulást. Ez teljesen függetlenül, hogy mozgásszervi vagy szájüregi. Ez nyilván szájüregi problémák esetén is jelen van. A fájdalomcsillapítás ilyenkor alap. A kényszeretetés meg elengedhetetlen, hiszen ez az a faj, ahol 12 órányi koplalással már májelégtelen állatot tudunk előállítani. Tehát nyilván ilyenkor természetesen rá kell etetni. Azt tekintetbe véve, hogy folyamatosan evő fajról van szó, a naponta egyszer ráetetünk, az ilyen esetben soha nem elegendő, tehát ezt lehetőleg el kell osztani egyenletesen a nap folyamán. A nappali órákban elegendő, tehát éjszaka pihenjen a gazda és meg hagyja pihenni a malacot is. Ettől lehetnek extrém esetben eltérések, de ez mindig akkor egyedileg bírálódik el.